Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltak, miről nem beszél, de mégiscsak jó lenne, ha tudnánk, úgyhogy erre kérdezzünk rá. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyából kérek, ez a 2 ugye tarókártya, de 2 különböző képi világú, ez a harmadik pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, amely viszont arról fog majd nekünk beszélni, hogy mi az, amiről mégis, mi az, amit mégis úgy szíve szerint elmondana, de valószínűleg mégsem fogja, mert valami közben jön. Úgyhogy neki is kezdünk. A 3 különböző pakliból 3-at kérünk, és a kérdés az, hogy mi az, amit nem mond el, mit nem mond el ez a személy, akire gondoltok, miről nem beszélő most. Ez a 3-at kérek rá, miről nem beszél, mit nem mond el, mi történik vele, mi van benne. Ez volt az első, és a másik paklit nézzük. Ebből is 3 érkezik. Jó, ez sem mondja el. És akkor a harmadik pedig, amit mondana, akkor erre kérnék szépen, hogy amit elmondana, lássuk, hogy mi az, amit mégis elmondana. Jó, de hát megérkezett mind a 9 lap, és akkor megnézzük azt, hogy az elsőből érkezett a kelyhek királynője, a kiegyenlítődés és az érmék 9-ese, a másodikból jött a halál, a 3-as kelyhek, tehát a kelyhek 3-asa, és a szeretők. Hát itt azért van ám 3 nagy arkánom a 6-ból, tehát itt nagyon fontos dolgokról nem beszél, mert mind a kiegyenlítődés, mind a halál, mind a szeretők lapja párkapcsolati, hát leginkább párkapcsolati területről beszél. Mondjuk kiegyenlítődés lehetséges családon belül is, szülő-gyermek viszonyban is, és a halál az pedig bármilyen életterületen mutathat hatalmas, őrült nagy változásokat, de itt mivel kelyhek királynőjével kezdtünk, és a kelyhek 3-asa van a középpontban, ezért én azt gondolom, hogy itt egyértelműen párkapcsolati dolgokról van szó, méghozzá olyan párkapcsolati dolgokról, ahol hát 2-nél több személy van jelen. És a harmadik az például akár egy gyermek, vagy egy olyan szülő is lehet, aki túlzottan beavatkozik a gyermeke életébe, és az a helyzet, hogy például ezt egy születési képletből, tehát egy ilyen horoszkóp képletből lehet tudni, hogy valakinek a szülei az éppen olyanok lesznek, hogy ő rá fognak felnőtt korában is túlságosan nagy nyomást fognak rá gyakorolni, és ilyen esetben, ha ezt így tudjuk, akkor már ideje korán elkezdhetünk magunkban egyfajta védelmet felépíteni, hogy tudjunk ennek a nyomásnak ellenállni, illetve hogy mennyire fontos ennek az ellenállása, az is ott van benne, és ez most így valamiért lehet, hogy valakinek fontos lesz itt a hallgatók, nézők között, hogy tudja, hogy erre lenne lehetőség, mint ahogy az is látható volt például az én születési képletemben is, hogy hogyan, vagy milyen lesz a kapcsolatom az anyósomékkal, és hogy ott jó lett volna, hogyha ezt én az elején tudom, és már úgy alakítom a párkapcsolatomat, hogy a későbbi nehézségeket elkerüljem. Mert hogy itt a kelyhek 3-asa ilyen jellegű problémákra is utalhat. Tehát, hogyha a szülő túlságosan rátelepszik a gyermekre, akkor például a mennyével, a bőjével, akkor nehezen fog kijönni, vagy pedig hát sok problémát fog okozni a családban.
És ez lehet ugye a harmadik, vagyis kelyhek hármasából arra is utalhat itt a dolog, hogy lehet valaki olyan, hogy hármas kapcsolatban van, és ezzel összefüggésben van itt ez az összes lap, összes energia, és arra is utalhat itt a meglévő kapcsolat, mondjuk egy ikerlán kapcsolódásnál, ahol ez mind nehezítő tényező jelenik meg, ez a hármas kapcsolati energia, és ott kifejezetten fontos a kiegyenlítődés, abban, de nem csak abban, mint mondtam az elején, hanem bár másban is. De mint látjuk, a kelyhek királynőjével indul ez az egész, tehát amiről ő nem beszél, az elsősorban egy nagyon mély érzelmi dolog, ami fűződhet akár hozzád is, ez tehát lehetsz te is a kelyhek királynője, de lehet egy olyan elképzelt személy is, akihez ő viszonyít téged, vagy viszonyítja az érzéseket, hogy szerintem ilyennek kellene lenni az érzelmeknek, és ennek az elképzelésnek a fizikai valósághoz való igazítása történik meg benne, mert hogy itt az érmék 9-ese azt is mutatja, hogy ez egy jó anyagi, és a fizikai síkon jó anyagi, fizikai körülményeket teremt, azzal akkor, hogyha ő ezt a kiegyenlítődést jól megcsinálja. Ezért is gondolom, hogy itt nem kifejezetten egy személyről, hanem az érzelmeknek az igazításáról van szó, amikor a kiegyenlítődés lapjával van együtt, és a 9 kelyhek, vagy az érmék 9-ese, az pedig ugye általában a függetlenség, a független szellemiség, a független létezésnek a lapjáként is szokták mondani, időnként a szingliségnek is. De ezt azért nem szeretem, mert hogy lehet független szellemiségünk akkor is, hogyha mi párkapcsolatban vagyunk, különösen itt, amikor itt, ahogy az előbb utaltam rá, hogy amikor kimutatható például szülői nyomás, vagy valaki másnak, a harmadik személynek a ráhatása, akkor nagyon fontos ez a függetlenedés, és én itt kifejezetten most ennek az energiáját érzem, hogy itt nagyon fontos az. És akkor itt ez, bár párkapcsolatról beszéltem, mégis az jelen esetben lehet az is, hogy ahhoz, hogy ő a párkapcsolatát majd veled jól meg tudja élni, ahhoz neki ezt a három dolgot így egy szintre kell hozni magában. Persze ez úgy is létrejöhet, hogy hatalmas belső átalakulásokra van szükség, mert a halál apja az mindig valami nagy-nagy dolgot jelöl, és itt ez az ábrázolás nem azt mutatja, illetve itt nem azt jelenti ennek a alapja, hogy itt valami megszakad, vagy befejeződik, vagy eltörik, hanem pontosan az, hogy egy új útra indul ez a halállovag, egy teljesen megváltozott új világot akar feltárni, megismerni, és ennek a kezdeti szakaszát, kezdeti lépéseit mutatják, és lehet, hogy ez a kezdeti, vagyis ez az út, az azt is arra is vezethet, hogy ezt a hármas, a túlzó hatást, azt megszüntesse, és leredukálja tulajdonképpen két ember döntésére, mert hogy itt a szeretők az, ami következik, tehát hogy itt egy őrült nagy változás szükséges ahhoz, hogy ezt a hármasságot legyőzze, és utána megmaradjon két személy, és a kettős döntés, tehát a választás tulajdonképpen, és azt a fajta választás, amikor
ezt vagy ezt választom, és nem jön be még egyéb tényező is. Tehát, hogy itt úgy érzem, hogy amiről ő nem beszél most, az kifejezetten egy ilyen szituáció, ahol ő most arra törekszik, hogy ő magában elérje azt az állapotot, hogy ő leredukálja a sok ránehezedő sok nyomást, vagy nagy nyomást, vagy sok irányból érkező nyomást, és leredukálja azt, hogy most hogy úgy tudja magának feltenni a kérdést, hogy én ezt választom, vagy azt választom. És itt tulajdonképpen ezt én úgy hiszem, hogy főleg azért, mert hogy 3 nagy arkánum is megjelent, hogy ezt ő nem biztos, hogy tudatosan csinálja, hanem nála most ennek a megtapasztalására zajlanak események az életében, ami hát nem gondolom, hogy kellemes lehet, és ennek következtében végképp nem ilyen értelmezésben éli ő meg ezt valószínűleg, ezért is nem tud erről beszélni, mert amikor ilyen nagy sors dolgok történnek velünk, ilyen 3 nagy eseményt mutató lap is jelen van, akkor a legkisebb gondunk is nagyobb, mint hogy mi kártyával foglalkozzunk, meg hogy most mit csináljunk, tehát ott éppen a túlélésért küzd ez a személy, azt hiszem, hogy ő egyik napról a másikra létezést meg tudja élni. Hát nincsen irigylésre méltó helyzetben, de akkor megnézzük, hogy egyébként meg mégis mi az, amiről ő beszélne, mi az, amit ő elmondana, hogyha tehetné. Itt az első lap szerint azt mondja, hogy úgy érzem, mintha egy tonna tégla zuhanna rám, és ez a lecke nagyon-nagyon nehéz nekem. Tehát, mint ahogy mondtam az előbb, hogy ő nagyon nehéz szituációban lehet, és úgy érzi, hogy ő ebbe belefullad, nem bír egyik napról a másikra sem létezni. Tehát, hogy neki a létezés fennmaradásával, az élete fennmaradásával küzd pillanatnyilag. A következő szerint ő úgy érzi, hogy őt megtévesztették, illetve magát is megtévesztette. Tehát, hogy így lehet, hogy ő, mint ahogy mondtam itt, ez egy olyan kiegyenlítődési folyamat, ahol szembe kell nézni azzal, hogy milyen vágyaim vannak nekem, vagy voltak érzelmi szinten, és mi a valóság, és hogy olyan, mintha ő most rádöbbenne arra is, hogy valaki őt akár manipulálta, szándékosan félrevezette, és ő bár érzékelte ezt, de nem akart róla tudomást venni, és amikor ezt így szembesülünk ilyesmivel, akkor tudjuk elmondani, hogy megtévesztettek, és még magamat is megtévesztettem. És ez nagyon nehéz elismerni. Ez egy borzasztó nehéz dolog elismerni ezt, hogy így csinálunk, és akkor ennek következtében nem is csoda, hogy ő az utolsó ilyen lappal azt mondja, hogy vagyis, hogy maszk mögé bújok, és úgy teszek, mintha nem is érdekelne, mert ez még mindig ez a lélekezés időszaka. Azt hiszi, hogy ez a túlélésének az áloga, hogyha ő nem foglalkozik vele, ugye ez a szőnyeg alá söprésnek a tökéletes megfogalmazása, hogy úgy teszek, mintha nem is érdekelne, vagy úgy teszek, mintha nem is létezne, de hát tulajdonképpen ez egy maszk. És minden maszk az például leolvasható egy ilyen horoszkóp képletben az aszcendensről. Ezt nem szokták hozzátenni, hogy az aszcendensünk mindig csak azt mondják, hogy az aszcendensünk mutatja, hogy kik vagyunk, de mutatja a maszkjainkat is. A valódi ki vagyunk, azt a napunk mutatja. Az aszcendensünk meg azt, hogy kinek lát a közönségünk, vagyis a külvilág,
aki nem mi vagyunk, és ezeket mutatja, és itt erről van szó, hogy ő a maszkjai mögé rejtőzik, valamelyiket előhozza. Van akinek olyan a maszkja, hogy sokat dumál, sokat tud beszélni, van, aki kettős módon tud beszélni, hol így, hol úgy, ahogy éppen a helyzet megkívánja, de van, aki érzelmesen mondja el a dolgait, úgy, hogy tudja, hogy szándékosan manipulálja a másikat, bizony ilyenek is vannak, ez is egyfajta maszk, és ez is egy típus a személyiségünknek, és ez mind-mind igaz lehet ebben az esetben, az, hogy ő hogyan próbál megküzdeni azzal, ami itt ő éppen keresztül megy, amiről ő nem tud beszélni, mert, mint mondtam, a 3 nagy arkánum az pont arról ad nekünk információt, hogy őt hát az égi energiák azok, amelyek most uralják, és az életét, a sorsát most éppen egyengetik, és amikor az égi energiák, a sorskerék megjelenik, például vagy a halál, vagy a temperance, a kiegyenlítődés, akkor azok egyáltalán nem kellemes energiák, és itt most ugyan a torony nem jelent meg, nem azt jelenti, hogy egyik pillanatról a másikra húzzák ki alól a talajt, hanem ez egy lassú kényszenvedés az ő számára, ahogyan itt a szövegben is, ahogyan elmondaná ő, hogy úgy éli meg, minthogyha egy tonna téglát zúdítanának rá, és hogy ez borzasztó nehéz leckeként éli meg, és közületek is sokan vannak így biztosan, akik úgy élik meg az élethelyzeteket, hogy borzasztó nehéz lecke, de én azt javaslom, hogy ne álljatok ellen ennek, hanem azt kérdezzétek, hogy akkor én ebben mit tehetek, hogyan álljak bele, hogyan könnyíthetek ezen az egészen, és ehhez kérjetek útmutatást. Nektek ezt el tudom mondani, neki, akire ti gondoltok, neki valószínűleg nem, ő nem hallgat valószínűleg bennünket, és neki nem tudok ezzel segíteni, ami a szándékom a videókkal, hogy olyan energiákat és a létezésünk, a világunk működésének olyan dolgait mutatom meg, mondom el, ami rámutat arra, hogy miért és hogyan vagyunk itt, és mi a feladatunk ebben a világban, és ennek a videónak is most ez a célja, hogy megmutassa azt, hogy ő például mit él meg, valószínűleg ti is hasonlót éltek meg, már csak azért, mert hogy minden egyes kapcsolat, minden, ami az életünkben jön, az ilyen módon tükör, hogy amit ő szenved, az ott van bennünk is, megoldandó feladat, lehet, hogy nem akkora, mint neki, de például az ikerlángok esetében biztosan ugyanolyan fajsúlyú, csak hogy van, aki ott már megoldotta, van, aki meg nem, de egy bármilyen más kapcsolódásban is, amikor egymás gombjait nyomogatjuk, az ugyanaz ez a kifejezés, ez ugyanarra utal, hogy a két ember mutogatja egymásnak a sérüléseket, amivel dolgok lenne. Szóval ez a személy most ezt éli meg, és remélem, hogy az ő szenvedése által ti okosabban tudjátok a sajátotokat megélni és feldolgozni, és ezért köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy nézitek a videóimat, és köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, és azt is, hogy megírjátok kommentbe, hogy mit gondoltok az egészről. Ha úgy gondoljátok, hogy egyéniben szeretnétek velem beszélgetni, ezt megtehetitek a élő beszélgetésben, de úgy is, hogyha tagságot igénybe veszitek, mert a tagságnak a
harmadik és negyedik szintje. A negyedik szintje az egy egyórás élő beszélgetést is tartalmaz, és minden egyebet, ami alatt van, tehát az élő bejelentkezéseket, a reklámmentes videókat, és még a harmadik szintnek a 20 perces ingyenes videóját is, amiben bármit kérhettek, tehát bármiről kérdezhettek, és akkor arról készítek egy videót, úgyhogy ez mind-mind-mind tartalmazza a tagság. Ezt is kérhetitek, de hogyha úgy gondoljátok, hogy csak egyénibe szeretnétek jönni, akkor ennek is a leírásban megtaláljátok a lehetőségét. Aki akar, asztrológiai konzultációt is kérhet, vagy korebetálást is kérhet, ami kifejezetten arra irányul, hogy a nehezen érthető, azt tapasztaltam legalábbis, hogy a nehezen érthető recepciók, direkciók, szolár és lunár képleteknek az értelmezése, illetve hogy hogyan és mint befolyásolja az egyéb értelmezéseket. Ezzel kapcsolatosan is várom a jelentkezéseket, és ameddig nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!